A mai nap egy rendhagyó nap, ugyanis reggel mocsával indult, ami tőlem nem annyira megszokott, mert általában kávézni szoktam, viszont ma nem lesz 3-3, úgyhogy akkor hogyan fogom tölteni a cuccaimat? Ahogy tegnap hajnalban jöttünk haza Görögországból, egy hetet voltunk így családdal, csak így a lányok, anyukám, sógornőm, meg nővérem, és nagyon jó volt. Igazából szerettem volna az elején vlogolni, de utána annyira azt éreztem, hogy a napunk mi másban nem telik, csak hogy felkelünk, eszünk, napozunk, és este város nézünk, úgyhogy inkább ki szerettem volna használni ezt a lehetőséget, hogy pihenhetek, meg így, hogy családdal lehetek. De most, hogy így visszatértem, érzem így azt, hogy nagyon szeretnék videókat gyártani, úgyhogy ezzel meg is kezdeném a heti vlogomat. Egyébként végre egy olyan macsa van itthon, ami nem ilyen rossz minőségű, és egyszerűen annyira megváltás olyat inni, ami, tudjátok, nem az a világos színű, ilyen mocsás színű macsa, mert attól egyenesen rosszul vagyok. Képzeljétek el, hogy kevesebb, mint egy hónapon van kitalálni, hogy milyen lesz az esküvői ruhám. Jó, egyébként ez túl dramatikusan hangzik, mert bármit meg lehet oldani, de hogyha az ilyen magyarországi lehetőségeimet nézem, akkor igencsak szűkös az idő, és eléggé specifikus elképzelésem van egy részről, más részről, meg egyébként nyitott vagyok több dologra is, viszont nagyon el kell kezdenem a szalonokat keresni. Szóval, hogyha nem találom meg a szalomba tökéletes ruhát, akkor időbe kéne varrónővel is egyeztetnem, hogy akkor hogyan is nézne ki a ruhavarrásnak így a kivitelezése. Valószínűleg jövő hét péntek vagy csütörtökre fogom időzíteni a ruhapróbát. Remélem, hogy így minden szalon rugalmas lesz, és úgy tervezem, hogy családdal így felmegyünk Pestre, és igazából egész nap járjuk a szalonokat, amiket kinéztem. Esküvői ruhaszalon ajánlásotok, akkor azt nagyon szívesen fogadom, mert kicsit el vagyok veszve a témába. Ez a kedvenc körömlakom egyébként, ez az Essie körömlak. Nem járok jelenleg körmöshöz, majd szeretnék mindenféleképpen Japán előtt elmenni. De ezt a körömlakot tényleg nagyon szeretem, mert nagyon természetes, és még hogyha le is kopik, akkor nem feltűnő. Megálltunk egy kicsit pihenni. Vettünk lent még a boltban ilyen savanyú gumicukrot. Hát nem tudom, szerintem egy ilyen 1,5 órája indultunk, vagy 1 órája? Nem tudom, hány órája jövünk? 1,5? 1,5 órája jövünk. Esik az eső. De egyébként még nem olyan vészes. Szerintem. Tehát fárasztó nyilván, de én meg úgy érzem, hogy így
Jól vagyok. El se hiszük, de már csak 20 perc a szálláshelyünk. Hát, ja. Már jutottunk házhoz. Úristen! Megérkeztünk a menedékházba. Elfoglaltuk a felső kettőt, hál' Istennek. Be tudtuk foglalni a legjobbakat. Azért, hát sem lehet ott középen aludni. A világ legmenőbb kempingjébe érkeztünk, teljesen véletlenül. Kicsit ilyen Twilight hangulata van egyébként az egésznek, ilyen. Most állítjuk fel a sátrunkat. Jaj, mászik rajta valami. Elég sok szempontból kontextus nélkül maradt ez a videó, úgyhogy nézzük is meg, hogy mi történt az elmúlt 2 hétben, ugyanis nem sikerült egy hetet végig videóznom. Még bele kell jönnöm ebbe a mindennapi felvételkészítésbe. Az esküvőszervezésről annyit, hogy nem sikerült ezen a héten eljutnom egy szalomba se. Jövő hetet céloztuk be. Várok, hogy visszajelezzen a Dalarna esküvői szalon időpontok tekintetében, hogy mikor is tudnánk menni ruhapróbára, és ezzel egybe sűrítenék még egy jó pár szalont, amit kinéztem. Elindultunk hajnalba Szlovéniába, a Triglav hegységbe, ugyanis meg szerettem volna mászni a Triglav hegycsúcsot. Több-kevesebb sikerrel került feljutni közel a hegycsúcshoz, viszont magához a csúcshoz nem sikerült feljutni, ugyanis vihar előrejelzés miatt nem lett volna bölcs döntés felmenni a hegyre, mert eléggé nagy része via ferrata útvonal, ezért eléggé nagy a kockázata, hogy belénk csapjon az áram, villám. Miután leértünk a hegyről, elmentünk vacsorázni egyet. Nagyon jól esett, tényleg már nagyon éhesek voltunk, nem igazán tudtunk enni a menedékháznál, mert nem is voltak nagyon szimpatikusak az ételek, és jelentősen drágák voltak az ételek nyilván, mert a magasságban már helikopter viszi a élelmet, úgyhogy nyilván meg lehet érteni, hogy miért drága. Úgyhogy kicsit már ki voltunk éhezve. Miután megtünk egy nagyon jó kempinget, és ott töltöttünk el egy éjszakát, majd másnap reggel még fürödtünk egyet a Bleditóba, és utána hazaindultunk Magyarországra.